Olyan éhes vagyok. Állandóan csak ennél. Te mondod? Te foghasú. Na megyek. Szerzek egy-két morzsát. Menjél, drágám, hiszen te 54 helyet teszel. Kell a petéinknek. Bogi! Ne félj! Megkereslek! Bogi! Merre vagy? Kedvesem, Bogi! Hú! Ki ez a bátor bogár? Én Pó Kálmán vagyok. Bogár Bence, nem láttál errefelé bogárlányt? Rózsaszín potrovú. Láttam azt a lány, kövesse. Láttad? Merrefelé? Mutasd meg, majd megtalálom egyedül. Ne féljen, mert vacsoráztam, és különben is én egy vegetáriánus pók vagyok. Csak növényt és hulladékot teszem. Komolyan? Nem is hallottam meg a pókról. Jaj, hagyjuk ezt. A bogárlányt ott a két kő között láttam elmenni. Te pók! Ne nézz engem madárnak! A két kő között a te hálód van. Nem is láttad az én feleségem? Késő már, nincs menekvés. Takarodj! Uram ég! Ki ez a bőgő masina? Én, Bogár Bence. Mi a fáj, öcsi? Én Bolhabov vagyok. Miért itatod az egereket? Mert nem találom a kedvesemet. Gyere, szívj egy kis vért. Attól jobban leszel. Én nem szívok semmit. Ó, ne légy már annyira finnyás. Nagyon jó anyag. Kicsit vagy szegény, nem is keserű. Nekem elhiheted, én már végig szívtam az egész nekem- világot. Én a pályaudvaron kívül még sehol sem voltam. Bejártam Afrikát, Amerikát, Európát. Képzeld, szívtam oroszlánvért is, csak az annyira ütős volt, hogy véletlenül átugrottam egy kígyóra, és megpróbáltam megcsapolni, aztán jöttem rá, hogy hidegvérű. De izgalmas életed van. Vigyik itt, csávó! Hagyd a csajt! Találsz a földön billió hozzá hasonlót. Gyere velem, járjuk együtt a világot. Ezt az életet sohasem lehet megunni. Jó fej vagy, Bob. De Bogihoz hasonló sosem találom. Sok szerencsét, öcsi. Aztán találd meg a csajt. Remélem még összefutunk. Jó utazást. Szia, méhecske! Hívjál csak Méh Mihónak. Nem láttál egy bogárlányt? Nem látod, hogy dolgozom? Amúgy nem láttam. Menj egyenesen azon az épületen át, és ott a dombon találod a mindentudó 100 lábú sziszit. Szerintem ő tudja. Na, szia!
Köszi, szia! Bogi, merre vagy? Hú, drágám! Hú! Hol vagy? Itt vagyok, drágám. Jaj, elnézést kisasszony, én nem magát keresem. Pedig minden férfi engem keres, még az álmaikban is. Én a feleségemet keresem, Bogár Bogi. Nem látta valahol? Nem láttam, de szívesen helyettesítenék. Egy ilyen kis cuki bogár fiúnak nagyon szívesen lennék az özvegye. Akarom mondani, a felesége. Ne is törődjünk a kötöttségekkel. Elvégre itt nem lett minket senki. Ó, jaj, hát nagyon kedves, de sietnem kell. De ne feledd, bármikor szívesen megvakarom a kis kitimpáncélod. Jó napot kívánok! Kihez van szerencsém? Én professzor dr. Szarvas Botond vagyok. Jó napot kívánok! Bogár Bencéhez. Botond úr, nem látott egy egyszerű, de szép bogárlányt? Rózsaszín potróhú. Bogár Boginak hívják. Attól függ, melyik oldalról nézzük. Nekem szép, vagy önnek szép. Tudja, a szépség egy szubjektív fenomén. Az én intervallumomban a szépségnek különböző aspektusai vannak. Akkor nem látott egy egyszerű bogárlányt? Rózsaszín potróhú. Na látja, ezzel a kérdéssel megfogott. Egyszerű, de rózsaszín potroha van, ez már magában egy oximoron. Mert aki egyszerű, az nem rendelkezik rózsaszín potrohal. Az vagy szürke, vagy fekete, vagy valamilyen nem szín a színe. Hogy lehet nem szín a szürke? Jól van, akkor csak egy bogárlány. Bogárlányt ott rengeteget. Nincs valami ismertető jele? Hagyjuk, nincs. Jó napot, Bogár Bence! Honnan tudod a nevemet? Duruzsolták a darazsak. Hallom, ellenálltál a sáskának. A szarvasbogár sem tudott sokáig feltartóztatni. Nem mentél el a bolhával, és elmenekültél a pók elől. Ha te tényleg mindent tudsz, akkor azt is tudnod kell, hol van az én boglárkám. Te boglárkád a legillatosabb és legtermékenyebb dombon vár. Ennyit mondhatok. Viszlát! Ne menj el! Hol találom azt a dombot és Bogit? Hagyd a szemed elő! Nézd ezt a szép nagy dombot! Bogi! Már csak azt akarom tudni, miért itt szálltál be? Bence, hát egyrészt mentem az orromkán, mesét, így szálltak le a legtöbben, és tudtam, ez csak jó hely lehet. Boogie, boogie. You hear the piano romping. See the drummer stomping. Drum boogie, drum boogie. The cat's a killer diller. Drum boogie, drum boogie. The drum boogie, boogie. Come on,